Vannak jelek, melyek mindenkinek ugyanazt jelentik. Hogy nincs előttünk akadály. Hogy van, akinek fontosak vagyunk. Hogy biztonságban vagyunk. Hogy mindenre tudjuk a megoldást. Hogy a fontos pillanatokat van kivel megosztanunk. Hogy túllépünk saját korlátainkon. Hogy együtt elképesztő dolgokra vagyunk képesek. Hogy megbízhatunk egymásban. Signal Iduna biztosító. A jel, amelyben megbízunk.